Hát szoktam festeni és rajzolgatni otthon. A hobbim a rajzolás és a tornázás. I play on guitar sometimes. I like to reading and writing book. Szeretek hegedűn játszani, ukulelézni, rajzolni. My hobby is free diving, having walks in the forest, make bigger tours. Taking photos. I'm also working in graphics. Gyakorlatilag én művészdiplomával rendelkező igazgató vagyok. Hát mert nagyon tetszett ez a szak, és ugyebár már régebben is a művészet érdekelt, és ezért jelentkeztem egy művészeti iskolában, és ott a kerámia szak tetszett a legjobban. In secondary school, I applied for graphics, and I ended at ceramics course. Viszont az iskolán belül teljes mértékben nyomon követem a diákok munkáját és meg a kollégáim munkáját is, tehát járok le a műhelybe, látom, tehát van kötődésem olyan szempontból, hogy Politics, the world, how it goes, nature, everything. Hát az arcok, meg hogy azokat hogyan lehet így átváltoztatni, tehát igen, az arcok. Hát, hogy gyakoroljam a nyelvet, az angolt, és hogy ügyesebb legyek a kerámiában. Hát nekem nagyon tetszenek a házak, hogy fából vannak. Tetszik, hogy ilyen kis nyugis, nem olyan, mint Budapest. Hát a természet és a környezet, mert ugye otthon nem nagyon tudtuk, hogy hol van Észtország, milyen Észtország, de aztán ugye jött ez a lehetőség, ez a projekt, ez az Erasmus Plus ösztöndíj projekt, és akkor utána néztünk Észtországnak, és így le voltunk nyűgözve, hogy ez milyen gyönyörű hely, és hogy milyen jó hely. I'm impressed by nature as well, by the sea and the architecture that impresses me a lot. It's really peaceful. That's a wonderful thing for me. It's a little bit dark comparing to Hungary. Meg új technikákat kipróbálni, meg ugyebár, hogy az Észtországot is egy kicsit megismerjem. Hát igazából, hogy fejlesztem egy kicsit az angol tudásomat, és hogy szélesebb legyen a látóköröm így a kerámia szakban. I hope my students can get out the most from this experiment, from this trip. hát az reményeim egyébként az, hogy egyrészt a diákjaink, akik részt vesznek ebben az Erasmus programban, azok hát megerősödjenek, tulajdonképpen egy új hatásnak legyenek kitéve, inspirálódjanak az 5 hét alatt, amit itt eltöltenek. Illetve az az elvárásom, hogy ezek a csereprogramok, ezek tartósak maradjanak. Tehát, hogy nem csak egy egyszeri, hiszen nálunk rengeteg észdiák fordul meg minden évben. Tehát én azt gondolom, hogy évente azért legalább jönnek hozzánk, és nem csak Észtországból, hanem Spanyolországtól megkezdve. Tehát én hiszek abban, hogy ezt a nyitottságot, ezt a lehetőséget széles körben ki kell terjesztenünk, hiszen 800 diákunk van, tehát az a kevés diák, aki részt tud venni, az is nagyon fontos, mert tulajdonképpen ezzel a szakmában erősödik meg. Tehát javul a szakmához való kötődése, ez az elvárásom.